Ebben a rendelőben nem beszéltek szívesen a hálapénzről. A betegek többsége szerint a július 1-től életbe lépett új törvénytől sem változik semmi. Aki adott borítékot, az ezután is fog, aki nem adott, az ezután sem szeretne. Van, akinek van, és csak ad. Azt hiszi, hogy hamarabb meggyógyul vagy jobban. De viszont hát én nem tudok adni, nem is adtam soha. A klinika közleményt adott ki arról, hogy bár a hálószolgáltatás intézményét nem támogatják, de a dolgozókat a centrumának mentesíti a törvényi tilalom alól, és megfelelő feltételekkel elfogadhatják a hálapénzt. A kérdésre a Kenézi kórházban is hasonlóan reagáltak. Az utólagos, befolyástól mentes, önként felajánlott hálapénz a kórház dolgozói számára elfogadható. A szakjogász szerint, ahol az intézmény nem engedi a hálapénz elfogadását, de az orvos mégis elveszi utólag a borítékot, a doktor nem követel bűncselekményt. A magyar jogrendben a bűncselekmények és azok csoportosítása nem a munkatörvénykönyvben történik meg, hanem arra külön a büntető törvénykönyv alkalmas. Azt azonban így nem lehet még tudni, hogy ha valaki vét a hálapénzzel kapcsolatban, az milyen szankcióra számíthat. Nem lehet tudni, hogy egyáltalán lesz-e valamilyen szankció. Én úgy gondolom, hogy meg a jelek azért arra mutatnak, hogy a legtöbb munkáltató, a legtöbb kórház természetesen ezt engedélyezni fogja, és akkor így ez a probléma szinte automatikusan meg is oldódik. A Magyar Orvosi Kamara Hajdú-Bihar megyei szervezetének véleménye szerint az új rendelkezés nem változtat majd az orvosok magatartásán. Nem változtat a helyzeten, mert a hálapénz utólag eddig is elfogadható volt. A szélsőséges esetek, mikor valaki előre kéri, vagy pedig valamilyen előny nyújtásának fejében kérte, azt pedig eddig is mind etikailag, mind törvényileg tiltottnak tartottuk. A hálapénz egyébként egy csaknem 60 éve működő szolgáltatás, amit még Gerő Ernő vezetett be a hazai egészségügybe.